időjárás különösen kellemesnek ígérkezik, és 4542 szurkoló döntött úgy, hogy élőben szurkol csapatának, a felújított stadion der Feindschaftban. A játékvezető Andris van Zommeren, segítői, Merscharbezatúr és Jostein Jum. A mérkőzést semleges pályán rendezték. A nagyon elszánt síküveg átgondolt 3-5-2 taktikát választott a mai mérkőzésre. A csapat Bodzsár, Tóth, Gorják, Szabó, Adamcsik, Zsila, Ürmösi, Gustin, Pajak, Kelemen, Taszári összeállításban kezdett. A TSE ezúttal egy 3-5-2 felállás mellett döntött. A kezdő csapat, amely Castellos, Szenci, Pancini, Cserhalmi, Lalusz, Escobar, Starenki, Simon, Rences, Vassárd, síküveg ma a kontratámadásokra épülő stratégia mellett döntött. A bal szélen remek lehetőség adódott a vendégek számára, akik az összecsapás 10. percében nem hibáztak, és Davy Vassárd révén megszerezték a vezetést. A kapus csak centiméterekkel maradt le. Ezzel 0-1 az állás a vendégek javára. A meccs 15. percében Bertalan Cserhalmi kamatoztatta gyorsaságát, és beadását Davy Vassárd okosan csavarta el a kapus mellett. 0-2. A mérkőzés ezen pontján a vezető TSE az előny megőrzésére helyezte a hangsúlyt. 0-2 volt a félidei eredmény. Az ebben a játék részben domináló TSE 56%-os labdabirtoklást mondhatott magáénak. A második félidőben említésre méltó esemény nem történt. A TSE dominált, pontosabban 57%-ban birtokolta a labdát. A meccs legjobb síküveg játékosa Boldizsár Király Ürmösi volt, Vladimir Gustin viszont harmadgyenge teljesítményt nyújtott. Dominik Rences, TSE, ma csapata legjobbjának bizonyult, míg Kristóf Simon felejthető produkciót nyújtott. A bíró véget vetett az összecsapásnak. 0-2 a végeredmény. A 11. David és Planz emléktornát tehát az újonc Tisza Partese nyerte. Gratulálunk Filkor menedzsernek a fényes meneteléshez, köszönjük a figyelmüket, kedves nézőink!